Sziasztok, én Erengesdió 54 vagyok, és a mai videóban, ahogy ígértem, Blizzardot fogom bemutatni. De mielőtt elkezdenénk, nagyon közel vagyunk 1000 feliratkozóhoz, úgyhogy, ha szeretnél segíteni a csatornám növekedésében, akkor kérlek iratkozz fel, ez teljesen ingyen van, és ha meggondolod magad, bármikor leiratkozhatsz. Szóval kezdjünk is bele. Blizzard egy szürke-fehér husky, jégkék szemekkel, sötét szürke mancsokkal és fekete nyakörvvel. Blizzard tolakodó és goromba, és utálja, ha nem a terve szerint megy valami. Folyamatosan bele akar köpni Tundra levesébe, és megpróbálja megfélemlíteni. Nem szereti, ha kedvesen viselkednek vele, ez általában ugratást és lögdösést eredményez. Nagyon könnyen mérges lesz. Felnőttként is indulat problémái vannak, de valójában elég nyugodt ahhoz, hogy csak akkor tegyen valamit, amikor betelik a pohár. Blizzard volt az elsőszülött, ő volt a legnagyobb és a legerősebb, pár órával Tundra előtt született. Az étel nagy részét magához vette, és Tundrát meghagyta a kis vakarcsnak, mindig ellökve őt, amikor csecsemőkorukban etetési idő volt. Blizzard tulajdonosa, Duncan, egy bulli, Alex-szel jár iskolába. A kutyi otthont kapott nála, és amikor megtudta, hogy Tundra az utcán él, gyötörni kezdte. Egy nap mindkét kölyök Jake hegyén volt, a napot ott töltötték, hogy megünnepeljék az első igazi havas napot. Blizzard hógolyókat zúdított Tundrára, és még néhány jégdarabot is, ami miatt kiabált és sírt. Örömet lelt abban, hogy Tundra sírva fakadt, és egyre jobban csóválta a farkát, amíg hirtelen zörgést nem hallott. Lavina indult el, és elütötte. Sikerült elbújnia egy szikla párkánya alatt, de a jégcsapok ketrecbe zárták. Vonakodva ugatott, segítségért kiáltott, mancsai túlságosan fáztak ahhoz, hogy a vastag jégen átássanak. Észrevette, hogy a mancs őrjárat jött, hogy segítsen neki, nem volt biztos, hogy melyik kutyik, mivel a jégtől nem látott, de megkönnyebbült, amikor látta, hogy a jég el van vágva. Miután a jég eltűnt, dühös lett. Látta Tundrát, egy nagy, éles bottal a szájában, és a többi mancs őrjárat tagot. Morgott, dühös volt, hogy a húga megmentette. Izzani kezdett a dühtől, hogy akarják, hogy a csapathoz csatlakozzon. Ő. Egy korcs. Nevetséges. Nagyon undok, és féltékeny ez az eset óta, hihetetlenül ellenséges és megfélemlítő felé. Amikor idősebb lesz, egy kicsit lecsillapodik, és megpróbál egy kicsit toleránsabb lenni, még egy Avalanche nevű társat is talál, akivel 3 kölyke lesz és egy negyediket örökbe fogad. Blizzard sokkal testvériesebb, sőt jó kapcsolata van most Tundrával. Bár még mindig nem olyan toleráns a párjával és a többi sráccal szemben. Na, ennyi is volt Blizzard. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. A következő videó valószínűleg Skyról lesz, de ha van ötletetek az utáni videóra, akkor írjátok meg kommentben. Én Erengesdió 54 voltam, sziasztok!